Kedves tangó rajongók, egy kulcsfontosságú pillanatban állunk, egy pillanatban, hogy újra definiáljuk, hogyan kapcsolódik, fejlődik és virágzik globális közösségünk. Izgatottan mutatom be nektek a Mundo Tangót, egy olyan platformot, amely nem csak a mai táncosok számára készült, hanem a tangó jövőjének biztosítására is a következő generációk számára. A Mundo Tango több mint egy egyszerű alkalmazás, ez egy mozgalom, a víziónk egyszerű, mégis erőteljes. Olyan teret biztosítani, ahol a tangó világ összegyűlhet, kifejezetten a táncosok, szervezők, tanárok és alkotók igényeihez igazítva. Képzeld el, ezt egy milongán vagy, és látsz valakit a terem másik végében, egy ismerős arcot. Egy tandából, amit egy másik eseményen osztottál meg. Tudod, hogy már táncoltál vele, de a neve elkerüli a figyelmed, és nem tudod pontosan, hol találkoztatok. A Mundo Tango segít áthidalni ezt a szakadékot, megkönnyítve a múltbeli kapcsolatok felidézését, és azok továbbépítését. Arról szól, hogy a múló pillanatokat tartós barátságokká alakítsuk. Egy ökoszisztémát teremtünk a tangónak, egy platformot, amelyet a tangó közösség épít a tangó közösség számára. De a Mundo Tango nem csupán a kapcsolódásról szól. Arról van szó, hogy lehetőségeket teremtsünk pénzügyi, kreatív és személyes szempontból a szakemberek, kézművesek és önkéntesek számára, akik idejüket és tehetségüket ennek a művészeti formának szentelik. Sokunk számára a tangó több, mint egy hobbi. Ez egy megélhetés, legyen az részmunkaidős vagy teljes munkaidős. Ezért a Mundo Tangot olyan bevételi modellel tervezték, amely támogatja ezeket a hozzájárulókat. A tanárok megoszthatják óráikat, követőt építhetnek és közvetlenül a platformon kereshetnek. A fellépők elismerést nyernek a videókban, biztosítva, hogy megfelelően elismerjék őket és láthatóak legyenek a szélesebb közösség számára. Kézművesek és alkotók, a tangó ruházat, cipők, ékszerek és művészet tervezői közvetlenül bemutathatják és értékesíthetik munkájukat a közösségnek. Legyen szó a tökéletes egyedi tangó cipőről és kézzel készített ruháról, a táncihlette művészetről vagy egyedi ékszerekről, a Mundo Tango olyan teret biztosít, ahol a kreativitás és a szenvedély eljut azokhoz, akik igazán értékelik őket. Az eseményszervezők eszközöket kapnak eseményeik népszerűsítésére, résztvevők vonzására és egyedi ajánlataik ünneplésére. A Mundo Tango minden funkciója a közösség támogatására lett tervezve. Azáltal, hogy támogatjuk közösségünk minden tagját, akik életben tartják a tangót, biztosítjuk, hogy azok, akik életüket a tangónak szentelik, ne csak túléljenek, hanem fejlődjenek is. Ez a platform nem csupán egy újabb közösségi média oldal. Ez egy közösség által irányított tér, amelyet a tangó világ épített és számára. A hagyományos platformokkal ellentétben a Mundo Tango tükrözi művészeti formánk értékeit, hagyományait és igényeit. Itt őrizhetjük meg kultúránkat azáltal, hogy tiszteletben tartjuk nagymestereinket. Itt támogathatjuk egymást anyagilag és érzelmileg. Fenntartható módon. És itt ünnepelhetjük közös szenvedélyünket, miközben erősebb jövőt építünk. Ez nem csak az én vízióm, ez a mi víziónk. Ez a te platformod épp úgy, mint az enyém. A te hozzájárulásod formálni fogja a fejlődését. Szóval megkérdezem tőled, készen állsz arra, hogy része legyél valami átalakítónak? Készen állsz arra, hogy egy olyan platformot építs, amely ünnepli művészetünket, támogatja közösségünket és biztosítja a tangó örökségét? Valami rendkívülit hozunk létre, ami minden táncosnak, tanárnak, szervezőnek, alkotónak és lelkesedőnek hasznot fog hozni. És ezt nem tudjuk megtenni nélküled, a te támogatásod, ötleteid, hitid azok, amik valóra váltják a Mundo Tangót. Hozzunk létre egy platformot, amely összeköti közösségünket, támogatja azokat, akik a tangót életművüknek tekintik, és biztosítja, hogy a szeretett művészeti forma továbbra is virágozzon. Ez a Mundo Tango. A tangó világa az ujjaid hegyén, a tangó által, a tangóért építve. Együtt hozzuk létre közösségünk jövőjét.